Ember expert, az egy nagyon nehéz felkészülés kellős közepén Szlovénia volt az ellenfél. Mit gondolsz, milyen fontos tanulságokat lehet levonni ebből a meccsből? Hát ez is legfontosabb, hogy hosszú idő után tudtunk játszani egy mérkőzést húsvér emberek ellen, és nem egymás ellen. Ez egy fontos állomása a felkészülésünknek. Azért elég nyers és monoton tud lenni nap mint nap a konditerem és a kézlabda pálya. Ezek nagyon kellenek, és tudnak egy újabb lendületet adni a csapatnak. Jövő héten két edzőmérkőzésünk lesz, ami még jobban tudja a csapatot spanolni és felkészíteni az olimpiai kezdésre. Én úgy érzem, hogy nagyon hasznos volt. Nyilván voltak benne olyan szakaszok, amin javítani kell, de ennek itt van az ideje, és nem kell túl misztifikálni. Nagyon fontos, hogy mindenki, szerintem majdnem mindenki játék lehetőséget kapott, élvezte, és a végén nyilván a győzelem is meglett, de mondom még egyszer, ha nem győzelem, akkor is egy ilyen mérkőzésnek ez pont a leggyakor volt. 30 percet védtél, hogy láttad, mennyire működött jól a védekezés, illetve a Csema által kért utasításokat mennyire sikerült betartani? Szerintem a védekezésünk jól működött az első fél időben mindenképpen. Amiből elkerülhető gólokat kaptunk, az a támadó játékunkban volt néhány eladott labdánk, technikai hiba, amiből üres kapus gólt lőttek a szlovénok. Ezen azért javítani kell, és nem szabad túl sok technikai hibát vétenünk, mert akkor abból az ellenfél igenis élni tud, és nem egy jó dolog. Hát nagyjából ennyit, az első fél időről ennyit tudok elmondani. A védekezés szerintem jó volt. Nagyon jól védtél. Egy ilyen nehéz szezon után mennyi pluszt ad ez neked? Nagyon sokat, minden mérkőzés ad egy jó érzést, egy nyilván, hogyha sikeres, és az ember hozzá tud tenni a csapat teljesítménye, az akkor még többet, de mondom még egyszer, ennek most az volt a lényeg, hogy játszunk egy jó mérkőzést, mindenki kapjon játék lehetőséget, mindenki próbálja meg élvezni, és én szerintem ez működött is a pályán. Korábban szerepeltél olimpián, már most sok tanácsot tudsz adni a többi játékosnak, hogy mire kell nagyon oda figyelni az olimpiai faluban, illetve hogy nagyon hamar vannak egymás után a meccsek? Minden világversenyen ugyanígy vannak a mérkőzések. Tudom, hogy olimpiának hívják, és tudom azt, hogy ez egy nagyon nagy dolog, hiszen ha elér az ember valamit, akkor mégiscsak az olimpián éri el. De ugyanúgy 20-40-es a pálya, ugyanúgy kézlabdázni kell, mindenkinek azt kell csinálni, amihez ért, és amit tud, és amire készül hosszú évek óta. Úgyhogy én csak azt tudom nekik mondani, hogy nem kell ezt túl misztifikálni, mert ott is csak kézlabdázni kell. Jövő héten már jobban a taktikai rész lesz középpontban, főleg, hogy két meccset is játszatok, vagy továbbra is kemény fizikális edzések lesznek, és úgy kell két meccset játszani 24 óra alatt. Szerintem a második verzió lesz benne azért még nehezebb szakasz is, de a határterhelést biztos, hogy a mérkőzések fogják megadni. Valamelyik olimpiai meccsen már készült a csapat, vagy az majd ezután jön? Az most ezután jön. Köszönöm szépen. Köszönöm. Fizikális meccset játszottak a felkészülés kellős közepén. Milyen részcélokat tűzött ki a csapat számára Csemás? Nyilván első mérkőzés volt hosszú idő után, rengeteg edzés van a lábunkban, úgyhogy nem voltunk a legfrissebbek, de ez volt a cél, hogy kíváncsi volt a mester, hogy ilyen fáradtal milyen döntéseket tudunk hozni. Én úgy gondolom, hogy voltak nagyon szép dolgok, de voltak hibák is, de ez a normális, nem most kell csúcsformában lenni. A taktikai részből kb. Hány százalékban mutatott meg a csapat? Kifejezetten nem sokat, ha szabad így fogalmaznom, vannak még dolgok, amiket nem mutattunk meg, de ebből most nem szeretnék, nem is árulhatok el dolgokat, majd meglátjátok is. A lengyel bajnok döntő után kevés pihenő volt, de sikerült azt kellemesen kihasználni? Igen, sikerült, hál' Istennek a családdal feltöltöttem, otthon voltam, mellette edzettem, úgyhogy nagyon jó volt végre egy kicsit itthon lenni, és százszázalékosan tudtam kezdeni a felkészülést a csapattal. Két hét van az olimpiai, viszont jövő héten két mérkőzést is játszottok, ott már jobban a taktikai szerepen lesz a hangsúly, vagy továbbra is nagyon kemény lesz a fizikai felkészülés. Én úgy gondolom, hogy elsősorban a saját játékunkat szeretnénk csiszolni, azt szeretnénk tökéletesíteni, ahogy mondom, hogy ezek a felkészülési meccseken az eredmények kicsit másodlagos, itt nem most kell csúcsformában lenni, hanem majd az olimpián, úgyhogy a saját játékunkkal fogunk foglalkozni. A
sem a kiérdette a keretet. Milyen érzés volt, illetve azután máshogy készültél már így, hogy valószínűleg biztosan ott leszel az olimpián a szűk keretben? Én úgy gondolom, hogy minden játékos ugyanúgy készül, minden játékos ott szeretne lenni a 14-es keretbe. Én úgy gondolom, hogy minden, tényleg mindenkinek 100%-ot kell adni, és akkor leszünk sikeresek. Ma pedig utolsó 20 percben kaptál lehetőséget, nagyon jól játszottál a saját játékod, de mennyire működött? Én saját játékomban is voltak jó dolgok, voltak hibák, nyilván ezeket a hibákat ki szeretném javítani, és, és még pontosabban játszani. Köszönöm szépen is. Okay. Nem szívesen vagyok Erről Experter. Először is jöttem a Kertőségemhez. Milyen részcélok voltak kitűzve a mai meccsre, és mennyire sikerült azokat megvalósítani? Köszönjük szépen. Voltak célok, persze, hogy a támadásunk, a védekezésünket gyakoroljuk, minden jobban működjön. Illetve nyilván szeretnénk volna nyerni, és a legfontosabb az volt, hogy itt van a hazai közönség előtt, ilyen fantasztikus közönség előtt élvezik a meccset, és azt gondolom, hogy ez mindegyik összejött a mai meccsen. Mi változott a második fél időben, amikor már sokkal jobban ültek a támadások, és a védekezés is jobban működik? Az változott, hogy az első fél időben, amiket volt egy pár olyan zicserünk, amiket kihagytunk, kapufára lőttünk, kapusuk védett, és a második fél időben ezeket mind értékesíteni tudtuk, úgyhogy nem kaptunk annyi lerohanás gólt, meg üres kapus gólt, úgyhogy ez volt a legnagyobb változás a második fél időben, aminek nagyon örülök. Te is nagyon jól játszottál, sok labdát kaptál, a saját teljesítményedet, hogy értékeled, illetve fizikális szempontból mennyire volt nehéz a mai mérkőzés? Fizikális szempontból nehéz meccs volt, azt gondolom a szlovénoknál is nagyon jó, nagy darab erős játékosok vannak, mindig nehéz küzdeni ellenük. Örültem, hogy jól ment a játék, remélem, hogy majd még jobb lesz az olimpián. Két hét van még az olimpia kezdetéig, jövő héten két meccset is játszottok. Hogy néz ki a jövő hét? Továbbra is ilyen fizikális felkészülés lesz, vagy már a két meccs miatt kicsit kevesebb lesz a fizikális része és több a taktikai? Azt gondolom, hogy jövő héten több taktikai edzésünk lesz már. Ugye megyünk Németországba, lesz két edzőmeccsünk, úgyhogy biztos inkább azokra a meccsekre is, illetve majd az olimpián lévő első meccsekre is készülni fogunk már jó hídon.